Babics Mihály Mozgó fénykép Másképp amerikai leány szenzációs szerelmi tragédia mozgó fényképben előadva. Daktilikus anapestus Leoninus A gép sugarát kereken veti, képköre fénylik a síklepedőn. Mindjárt szívem új színek és alakok lovagolnak a fénylegyezőn. Olcsós, remek élvezet összecsodálni egy gyors jelenéseket itt. Első a szerelmi tragédia, melyet a lámpa a falra vetít. Ni Amerikában-e nagypalotának a dús ura, milliómos, rendel levelez, sürög üzleteit köti, telefonoz. Titkára előtte, beszélni akar vele, várja, magára marad, beszél neki, karja mozog hevesen, s ura szörnyű haragra gyulad. Éjfélkor a hószínű lány szoba villanymécsese zöld. Jön a lány, bálból kimerülten, a báli ruhában is oly ideges halavány. Vetkőzik az édes, az éjjeli gyolcs fedi már, a komorna kimén. Megkoccan az ablaka, nyitja, vetekszik a holdal a zöld fény. Titkáruk az. Édesem, újul a kép, palotájuk elébe mutat. Fellegkaparójuk előtt ki az éjbe mutatja a hosszú utat. Fellek kaparón kötelekből létra. Az emelet ablaka nyíl. Surrannak alá, hamar elbúj a holdköre, rebben az automobil. És tűnik a gépkocsi, mint kicsinyebb, kicsinyebb. De a palota ébred, vádat suga mi volt az utánok, a gép tova, s mozdul a képlet. Nyargalnak az útközi fák növekedve szemünkbe, a kocsi sötét pont. Nyargalnak az útjegenyéi, kigyózik az út tova, két kocsi, két pont. És fordul a kép, jön a halmon a két szeretővel a gép lefelé. Vakít ide, hallani szinte, amint robog a kanyarulat elé. Nőnek az arcok, a hölgy a lovagra simul, de az éghenye fellege gyűl. Stűnik kanyarodva a gép, jön a második, ebben a dult öregül s elpattan a kép valamint habasima vizen. Jön az új csupa álom, villannak az ég zuppan nyílai, zuppan a zápora messze határon. Ó, nézd, gyönyörű, gyönyörű ez a fény és áncsere kékbe pirosból. S hogy gördül a két robogó, hogyan is, hogyan is lehet ez papirosból? S hogy gördül a két robogó, hegyeken tova, völgyeken, árkokon át? pornimbusz után pocsolyás utakon ver a kereke árkoronát Tágulnak a messze zuga zápor, a sík tavakon kopogó, s sebesebben, mint hiradróton a bús utakon tova gördül a két robogó. S dacolva vonattal, sineken át kerekük suhan, alszik a város. Surrannak elink magas ércemeletjei, csöndje halálos. S már az öregnek a kocsia csusszana, csusszana jól kövezett utonát. Követi, keresi, hönlesi nem leli, nem leli lánya nyomát. Zöldbeszegett hegy alatt tova nyúl sima tóvize, mint a lepény. Most oda, lám, oda jönnek a szöknek, a törnek, a lány s a legény. A kocsi, mint csodapari paront oda, jaj neki, jaj bele vad kerekén. Locsana, csobban a tóvize, jobb vize tört szeretőknek a tófenekén. Még egy rémszerű kép, az apáról a vásznon jő az utolsó. Vágtat a vadkocsi, mint robogó sír, fürge koporsó. Így a halálkocsi Amerikát szeli, szeldeli, szegdeli jár. Drága szekér kerekén, simató fenekén csupa kéj a halál. Ah, Amerikába, csak ott túl a tengeren, ott van az élet. Ah, Amerikába, miért nem utazhatom én soha vélet? Ott van az élet, a pénz, az öröms, a kalantere, küzdeni tér. Tengve a drága kenyéren unalmasan itt nyavajogni, mit ér?